Mi vitézül éltünk, vitézül meghalljunk. Egész ez világnak evvel példát hagyjunk. Kimenjünk az várból, és ott megmutassuk. Kik voltunk éltünkben, most is azok vagyunk. A török hódoltság idején Magyarország a fennmaradásáért küzdött. A heroikus harcokban a végvári vitézek példamutató bátorsággal álltak helyt. Közülük számos hős emelkedett ki, akik máig tiszteletet ébresztenek bennünk. Vannak, akik nem csak emlékezéssel, hanem tettekkel is adóznak ennek a korszaknak. Korunk vitézei, a végvári hagyományőrzők, karddal a kezükben és bátorsággal a szívükben idézik meg a harcosok egykori dicsőségét. Kik ezek az elszánt emberek, akik máig éltetik a végvári vitézek örökségét? A végvári vitézek örökösei. Ez egy életforma, hobbi, olyan emberek vannak itt, fiatalok, idősebbek, akik szeretik ezt a korszakot, érdeklődnek a történelem iránt, és szeretnék ezt megélni. Ugye maga a történelmi hagyományőrzés arról szól, vagy a katonai hagyományőrzés arról szól, hogy azt a korszakot a valóságban is újrajátszva megéljük. Tehát akik itt vannak a táborokban, ugye egy-egy karakter bőrébe helyezkedve, ha úgy tetszik, eljátsza, újrajátsza ezt az egész történetet, átéli, és ugye mi tanulmányozók is, tehát mindenki a saját karakterét tanulmányozza, azokat hogyha katonáról van szó, vagy akár egy sebészorvosról, amit ide most hoztunk, egy ilyen karakter, ezeknek a tudományát, ennek az előéletét, a történelmi hátterét ugye mindenkinek illik ismerni, és ugye a katonai hagyományőrzésnek ma már az a szerepe is, hogy ezt a nagy közönség elé bemutassuk, tehát megmutassuk ezeket a fajta karaktereket, ezt az életmódot, és erről hitelesen tudjunk beszélni. Nagyon-nagyon nagy hangsúlyt fektetünk arra is, hogy mind a ruhák és eszközök, amiket nálunk vannak és használunk, ezek mind valamilyen konkrét korabeli lelet alapján vagy ábrázolás alapján készüljenek el, és nagyrészt saját magunknak gyártjuk le mind a ruhákat, mind pedig az eszközöket, és jó részt kézzel. Sokan hagyományőrzőnek hívnak minket, ugyanis így van benne ez a dolog a köztudatban, viszont az, amit mi csinálunk, ez tulajdonképpen történelmi újrajátszásnak lehet hívni. Ez talán egy kicsit pontosabb megfogalmazás a mi tevékenységünkre, de hogyha nagyon szakmaian szeretnék fogalmazni, akkor életmód rekonstrukciónak lehet ezt hívni. Hát ez a katonai hagyományőrzés, ez egy érdekes megszállottság, úgy gondolom. Kicsit átmenet a sport, a kultúra és egyfajta életmód kutatás között. Nyilván akik ezt csinálják, nem mind történészek, nem mind régészek, tehát nem olyan emberek, akik a történelemben mélyen elmerülő emberek, hanem vannak közöttünk is például elektronikusok, vannak informatikusok, vannak civil foglalkozásban, különféle területen dolgozók, de valahogy mégis minket összeköt ez a történelem szeretete. Visszacsöppenni egy kicsit a korban, hogy abban az időszakban az emberek hogyan éltek, mit csináltak. Tehát Isten igazából megmutatjuk a rohanó világba azt, hogy van egy más értékrend is. Tehát van egy olyan értékrend, amikor az embernek a keze és az esze határoz meg mindent. Valamint a társadalmi értékei. Nem csak, hogy őrizzük a hagyományokat, mi meg is éljük a hagyományokat, és megpróbáljuk a közönségnek testközelbe átadni ezeket az életérzéseket, azért, hogy jobban belelássanak és jobban bele tudják élni magukat. Számunkra az egyik legfontosabb a fiatal korosztály, a gyerekeknek a megszólítása, és egy kicsit bevezetni őket ezekbe a korszaki történésekbe, mert ők a legfogékonyabbak erre a dologra, és szerintem a honvédelmi nevelésnél
ez lenne az egyik alaptétel, hogy a gyerekeket, ezt a fiatal korosztályt megfogni, és belejük plántálni azt, hogy a történelmet tiszteljék, az eseményeket megértsék, és tudják a helyüket, szerepüket mind a magyar történelemben, illetve a jelenlegi világban. Olyan történelem iránt érdeklődő, meg történelmet szerető emberek szoktak itt ezekben a csapatokban összeverődni, akik azon túl, hogy utána olvasnak, utána kutatnak, elmélyülnek egy-egy korszak történelmében, forrásaiban, egyéb, abban is látnak fantáziát, hogy ezeket a viseleteket, ezeket az eszközöket, ezt az életmódot, ezt a hadviselést valamilyen módon egy élővé téve megjelenítsék, eljátsszák, rekonstruálják, és tulajdonképpen egy élő múzeumként be tudjuk mutatni azt, amit mi erről a korszakról tudunk, tudni vélünk, meg gondolni szeretünk, és akkor valahogy ebből a háromból áll így össze ez a dolog. Ez a magyar országi hagyományőrzés, ez elég régi, tehát elég komoly múltra tekint vissza, és nem régen láttam az interneten egy térképet, hogy melyik ország nagyjából milyen korszakú és hány csapattal rendelkezik. És ugye ahhoz mérten, hogy például Belgium, meg Hollandia, meg Német, tehát azért ott ezekben az országokban régebb óta működött, tehát hagyták működni ezeket az újrajátszásokat. Ugye ott reenactmentnek hívják, tehát újrajátszások, meg ilyen hagyományőrző fesztiválok, rendezőek, tehát ott már egészen a 60-as, 70-es évektől ugye működik ez. Addig ugye nálunk ennek nem volt divatja, keletje, nem is nagyon hagyták, ugye, és ugye ehhez képest azt figyeltem meg, hogy Magyarországon volt a legtöbb pötty, és a legtöbb korszakból. Tehát ahhoz képest, hogy igazából ebben a formájában, ahogy most látjuk, a 90-es évek óta működik ez a magyarországi hagyományőrzés, vagy hadi kultúra felelevenítése, de ahhoz képest a legtöbb korszakból, és a legtöbb csapat itt van Magyarországon. Ami elég furcsa nekem, de azért ez látszik, hogy mekkora igénye van ennek az országnak arra, hogy a múltját még jobban megismerjük. Legalábbis én ezt veszem ki ebből. Vannak ellenvélemények, tisztában vagyok vele, de én ebből a grafikonból, ebből a térképből, ami egyértelműen mutatja, hogy 1990 óta a legtöbb csapat és a legtöbb korszakból itt Magyarországon alakult meg. A honfoglalás korától egészen a gépi háborúkig bezárólag, mondom még egyszer, a legtöbb csapat itt van nálunk. Tehát nekem ez azt mutatja, hogy ugye erre van igény. Mert különben, hogyha nem lenne igény, akkor nem lenne. A látványos és korhű hadijátékok fontos elemei a fegyverek. A hagyományőrzők céltudatosan gyakorolják a kardforgatást, a kopják, a pikák vagy a fokosok csatatéri alkalmazását. A lőfegyverek használata és karbantartása komoly odafigyelést igényel, hogy hatékonyan és biztonsággal tudják bemutatni, hogyan zajlott le egy-egy ütközet. Olyan fegyvermásolatokat, ugye tudni kell, hogy minden eszköz, amit itt bemutatunk, ugye a táborban, ugye ezek mind másolatok, replikák, tehát újra gyártott, az eredetének újra gyártott változatai. Ugye hoztunk tűzfegyvereket, ugye ebben az időszakban, a 16. században zajlik a hadügyi forradalom, ez egy ilyen történész kifejezés, ami arról szól, hogy ekkor kezdenek tömegesen elterjedni a tűzfegyverek Európa hadszínterein. Hát ugye Magyarországon ugye Mohácsot lehetne emlegetni, a várháborúk időszakát, ahol ugye már ezek a puskák, a ágyú, ugye a tűzfegyvereknek a különböző fajtái határozzák már meg egy-egy ostromnak a sikerét, vagy egy csatának a sikerét. A hideg fegyvereknek még óriási szerepük volt, hiszen ugye lőttek néhányat, láttuk a csatajelenetben is, utána hát ugye a hideg fegyvereké volt a szó. A korban a magyarok és a törökök számára az első számú, ugye a legfontosabb, legkedveltebb, leginkább használt fegyver volt a szabja. Ugye a szabja, az itt a kezemben mutatom, ugye hát a kardfélék családjába tartozik, de hogy szokták mondani, minden szabja kard, de nem minden kard szabja. A szabjának a pengéje az ívelt vonalvezetésű, az éle az egyrészt a domború részen található, a homorú részen van az úgynevezett fokél.
A fokél tulajdonképpen több feladatot lát el, semmiképpen sem arra szolgál, ahogy esetleg olvashatjuk bizonyos leírásokban, hogy alulról mondjuk felhasítani egy ellenfelet, hiszen valaki próbált ilyet csinálni, tehát alulról az embernek nincs akkora izomereje, hogy akár egy embert fel tudna hasítani, pláne nem lóval, ilyet is olvashatunk. A fokél arra szolgál, hogy az egyébként vágásra használatos fegyvert adott esetben szúrásra is lehessen használni. Tehát ugye ezt kísérletek igazolták, hogy a fokél nélküli fegyver annak tompa a vége. Tehát nem lehet vele beszúrni. Nyilván a szúrás az egy ilyen szempontból végzetes dolog lehet, hiszen hogyha beleszúrok az ellenfélbe, kifordulhat a kezemből a penge. Főleg egy nagy rohamnál, adott esetben egy lovas rohamnál ez gyakran előfordul, tehát szúrni már tényleg csak a vég szükség esetén lehet. Elsősorban vágok vele. De hogyha mégis szükségem van szúrásra, akkor cselvágásokat, illetve szúrásokat így a pengével tudok csinálni. Markolatrész az pedig az ellenkező irányba tört meg. Ez a szabja egy úgynevezett dunántúli típusú 16. századi magyar szabja, kiugró fokéllel. Pikát fel! Pikát szegez! Előre indulj! A szálfegyverek közül kiemelkedő szerep jutott a pikának, amely nem csak közelharcban, hanem a török könnyű lovasság feltartóztatásában is hasznosnak bizonyult. Pikát a földre! Lovas rohamra készülj! A vitézek ezzel a hosszú és hegyes fegyverrel állították meg a lovasrohamot, majd szabját rántottak, és megindult a közelharc. A 15. századról beszélünk a török korról, a korszak lőfegyvere a kanócos puska. Ez ellentétben a modern lőfegyverekkel teljesen más rendszer, gyakorlatilag az első szerkezet, mondhatom így. És a mai modern fegyverektől eltérően, hogy a lőszerelem itt egyben van modern fegyverekben, itt a lőszerelemeket külön töltötte bele a harcos, és nagy pontosságot és odafigyelést igényelt, hiszen a kanóc és a lőpor nem találkozhat, csak a lövés pillanatában. Megtöltötte a csövet, a katona beletöltötte a lőport, folytást, golyót, folytást, azzal csak a csövet töltötte meg, a fegyver nem tűzkész. Oldalt felporozták egy nagyon finom, kliszt finomságúra őrölt lőporral, amit külön kis felporzó palacból töltöttek ide be a serpenyőbe. Becsukta a serpenyőt, a fegyver az fel volt töltve, de nem tűzkész. Mitől lesz tűzkész egy kanócos puska? Amikor a kanóc be van fűzve ide a fegyverbe, ezt egyébként nagyon szépen dekorálták. Ezen a puskán például ez egy sárkányfej. Ez nagyon szép teret adott a képzőművészeti vagy a dekorációs művészetnek. Ahogy befűztük a fegyvert, innentől kezdve a fegyver tűzkész és veszélyes is. Itt még rá tudtak igazítani, hogy a kanóc pontosan megfelelően csapódik ebbe a serpenyőbe, majd elhúzta a serpenyőfedelet, és a fegyver így tudott elsülni. Tehát a égő kanóc beleérkezik a serpenyőbe, belobbantja a finomságra őrölt lőport, és azt pedig berobbantja a csőppel levő lőport, és kimegy a lövedék. Nem volt egyszerű nyilván, és az újratöltésére is azért oda kellett figyelni. A modern lőfegyvereket is tisztítani kell, de ezeket a fegyvereket aztán nagyon, ezek rendkívül kormozottak. Érzékeny fegyverek voltak. Nem véletlen volt az a mondás, hogy csatára való idő volt, az azt jelenti, hogy száraz és napsütéses idő, ami a lőpornak jót tett. A lőpor meg tudta szívni magát nedves időben, és sokkal bonyolultabbá tette a fegyvernek a töltését, kezelését. Rákozott magyar huszársisak. Azért rákozott rákfarkas, lehet látni, hogy a tarkót, illetve oldalt úgynevezett rákfarok-szerűen összeillesztett lemezek védik. Ez nagyon jól véd, itt megmutatja a bajtás, hogyha rávágott, hát azért fájt neki, de azért a vágást ez védte. Viszont nem védett ám mindennel szemben. Ez például a várostromoknál nagyon szerették használni, főleg a védők, úgynevezett csákányfokos. Ennek ugye az egyik fele egy csőrben végződik, hát ezzel ugye be lehetett ütni. Nagyon csúnyán be lehetett ütni. Ebben a táborban is közszemlére van egy huszárpáncél, tehát keresztény oldalon
használták ezt a fajta páncélt, rákozott mellvért és hátvért, rákozott válvért és rákozott sisa. A rákozás az azt jelentette, hogy lemezek találhatók egymáson, és a mozgást azzal segítette ezek a szelvények, hogy egymásba csúsztak, ahogy hajolt előre, hátra, vagy éppen oldalt a vitéz. Tehát ennek egy replikáját láthatják, alatta egy sodronyinge. Ezen kívül természetesen rengeteg olyan fegyverrel rendelkezünk, amik múzeumi példányok alapján lettek másolva, tüffengjeink vannak, ágyunk van, ágyúink vannak. Erre a rendezvényre a legnagyobb ágyunkat hoztunk. Ez egy 6 fontos távoli ágyú. A hódoltság korát nem csak a fegyverek idézik meg. A fesztiválokon a végvári kultúra minden eleme életre kell. Megismerkedhetünk számos mesterség művelőjével, kovácsokkal, szakácsokkal, sebészekkel, szerzetesekkel, vagy éppen zenészekkel, akik mind hozzájárulnak a történelem hiteles megidézéséhez. Mindenki valamilyen nemesúr, vitéz, hajdú karaktereket választott, és alapvetően egy békés ember vagyok egyrészt, másrészt meg volt bencés diák, úgyhogy így a karakterválasztásnál adta magát az, hogy egy szerzetes is legyen a csapatban, és ez így maradt meg mai napig, már a rendezvény szervezése során, meg az építésekor is azért nyilván az stressz van, de általában én hozom meg a megnyugvást a csapatba, hogyha megjelennek, akkor azért tényleg ez a karakterem, és ez talán személyiségemhez is a legjobban passzol. Egyébként szerintem mindenki megtalálta a szervezői csapatban is azt a karaktert, hiszen beöltözünk mi is, amelyik leginkább tükrözi azt, hogy milyen is belül az ember. Ez az az időszak, azon kívül, hogy megjelennek ezek a nagyon pusztító tűzfegyverek, az orvostudomány, a tábori orvoslásnak a fejlődését is elhozta, és ebben a kis tábori életképünkben megmutatjuk azokat a tábori sebész eszközöket is, amivel ugye az akkori viszonylag egyszerű körülmények között, de viszonylag hatékonyan tudták ezeket a nagyon durva sebesüléseket is ellátni, tehát erre is van egy kis bemutató eszközkészletünk, és természetesen a katonák, amikor táborozás volt és békeidő volt, tehát éppen nem harcoltak, valamivel el kellett, hogy üssék az időt, és különböző játékokat hoztunk ide, amivel annak idején játszottak, táblajátékokat, sakkot, kártyajátékot és kockát is, amit ugye annak idején nem nagyon szerettek a parancsnokok, hiszen ebből nagyon gyakran verekedés és botrány üthetett ki, de természetesen az akkori tábori élethez ez is hozzátartozott. Felállítottuk tegnap azt a nádból, fából készített, egyszerű természetes anyagból készített pásztor kunyhót. A pásztor ebben nyáron úgy használta, mintha azt kellene mondani, hogy a nyári konyha, mert nem ebben volt a szállása, csak ezt használta főzésre, tejhevítésre, pihenésre, a szél ellen, a vihar ellen, hűsítésre, mert ugye a holtobágyon nem sok árnyék termett meg, és akkor ez adta neki a hűvösséget. Megpróbáltunk benne eredeti, autentikus tárgyakat hozni, a kolomtól, a szógafán, ami rajta van a bogrács, eredeti ülőkéket, mert ott az ülőgarnitúra egy tuskóból állt az egész, azon tudott megpihenni a pásztor. Ugye, mint a nevünk is tükrözi, szabad hajdúk. Bukott nemesek, kézművesek, bárki, és pénzért őket bárki fel tudta bérelni, nem volt gazdájuk, uruk. Szeretnénk bemutatni a korabeli életvitelt, ételeket, mesterségeket, és ugye itt jól látszik mögöttem egy kovácsműhely, tehát egy kísérleti régészet, amikor egy korabeli technológiával előállítunk egy terméket, tehát nem gépesítve, legyártva például egy kötélverés, ugye a kender megvan, le van tilolva, ki van fésülve, megvan belőle a kender, összehúzom, zsinór, majd kötélé válik ez a történet. Milyen buktatói lehetnek ennek, tehát mit kéne rajta változtatni, a kovácsolásnál ugye milyen anyagot használjunk, mennyire hevítsen föl, milyen szén, és ezt folyamatosan tapasztalja az ember.
A sátor, amit itt látnak, ez Magyarországon egyedülálló, egy valódi törökkori sátor alapján készült replika. Mondhatjuk, hogy egy 90%-os, több mint 4 hónapig készítette kézi festéssel a csapat. Ez a sátor, illetve ennek a sátornak az eredetie, az most is megtalálható Kassel városában, egy vadászkastélyban kiállítva. Mögöttem látható Szulejmán szultánnak a trónszékének a másolata. Valóban megtalálható ez a trónszék jelen pillanatban is Isztambulban, Topkapi Múzeumban. Mellette látható egy asztalka, ami szintén ebbe a múzeumban található. Azt tűztük ki célunkból, hogy a 16-17. Századi magyar végvári katonai és polgári életet tudjuk megmutatni ugye a nagy érdeműnek, és mindezt megfűszerezve korabeli mesterségekkel. Ugye lehet látni, hogy van kis tábori kovácsműhelyünk, köszörűs műhelyünk, van asztalos fafaragónk, bőrösünk, van írnok karakterünk. Ez a kovácsműhely ez eredeti állapotában van helyrehozva. Egyik legrégebbi mesterség a kovácsmesterség. Középkorban is így dolgoztak a kovácsok, szinte semmi sem változott. Ugyanúgy melegítik a vasat, ugyanúgy szabják, faragják és készítik a használt eszközöket. Egyébként ez volt a várnak a központi helye, ez a kovácsműhely. Itt készítettek el mindent, a lópatkolástól kezdve, a páncélokat, kardokat, használt eszközöket, mind a kovácsok készítették, de még a pénzt is a kovácsok verték. Nagyon megbecsült emberek voltak a kovácsok középkorban, úgy, hogy a kovácsok saját maguk állították elő a vasat is. Rábukkantak vasércre, és ilyen őskohóval, ilyen hutával állították el a vasat, ilyen kis gugákba, és hozták a kovácsműhelybe. Ez a bőrfújtató, ez működésbe hozzuk, és a levegőt nyomjuk a tűz alá, olyannyira, hogy képes a vasat is felolvasztani. Azt is tudni kell, hogy a vas az 1400-1500 fokon olvad, a kovácsok 1200-1300 fokon dolgoznak. Minél melegebb egy vas, annál képlékenyebb, annál könnyebb alakítani. Sietni kell a kovácsoknak egyébként, mert ha lassan dolgozik, elbinázza a kovácsolat, akkor ráhűl a vas, és már nem lehet alakítani, és úgyból meg kell melegíteni, egyből idő, pénzpocséklás az egész. Azt is tudni kell, hogy a kovácsok saját maguk készítették el a szerszámokat is. A kovácsok először a szerszámokat készítették el, és utána kezdtek neki a munkának. Általános iskolába jártam, és akkor mentem az iskolába, és egyik utcán elmentem az iskolába, kovácsok dolgoztak, mindig bekukucskáltam, és már is szóltak, hogy gyere be. Bementem, és akkor mindig megbíztak valami kis meleget. Imádtam a meleg vassal dolgozni. Vége volt az iskolának, másik utcán is, ott is kovács volt. Nagyon megszerettem a kovácsolást, úgyhogy elmentem kovácsnak, és közben tovább lehetett tanulni mindent az egy világon. Az állattartás szerves része volt a mindennapoknak. A különböző haszonállatok, a malacok, a kecskék a gyerekek számára is kedves látványosságot jelentenek a rendezvényeken. Valódi kuriózumként a solymászattal is megismerkedhetünk. A Gyulai vár solymásza gyermekkora óta vonzódik ehhez a vadászati formához. A vár falai között rendszeresen tart bemutatókat, amely egyaránt népszerű kicsik és nagyok körében. Hatalmas élmény testközelből megcsodálni ezeket a fenséges ragadozó madarakat. A magyar solymászat nem csak hungarikum, hanem a kulturális világörökség része is. Európában ez a különleges vadászati mód a honfoglaló őseinknek köszönhetően vált ismertté. Előzőleg az itt élő népek így módon nem vadásztak. Tehát mi magyarok méltán lehetünk büszkék a hazai solymászatra, ez nekünk ugyanúgy a génjeinkben van, mint a lovasi íjászat például.
És egyébként identitástudatunk szerves részét is képezi. Tehát ez nagyon magyar dolog itt Európában. Hát napi szinten repítjük a madarainkat. Ugye most a Karomon éppen egy vörös szárnyú évet lehet látni, ő a világ egyik legintelligensebb ragadozó madara. Velük történő vadászat nagyon látványos, nagyon élvezetes, ugyanis egyedüli módon ők azok, akik kommunában élnek és falkában vadásznak a ragadozó madarak világában. Épp ezért velük lehet csoportosan is vadászni, egyetlen egy mezennyiúra tudunk több ilyen ragadozó madarat is engedni, és nagyon látványos, hogy ők levadásznak. Tehát általában a fiatalok és a hímek terelik, kergetik a zsákmányt, a tojók pedig bevégzik a zsákmányolást. Ugyanis a ragadozó madarak világában a tojók egyharmaddal nagyobbak és erősebbek, mint a hímek. Leginkább héjával solymászkodok én is, mint ahogy Magyarországon talán a héja a legnépszerűbb solymászmadár, de vándorsolyommal is szoktunk. Tehát a vándorsolyon pedig a föld leggyorsabb állata. Ő 350-nel zuhanba zsákmányol. És solymászok körében van is egy ilyen mondás, hogyha a sólyommal solymászunk, az szép-szép a szemet gyönyörködteti, tehát gyönyörű röpmunkát végez a madár. Ha viszont héjával, az pedig ezt a solymász tarisznyát tömi, mert annyira eredményes a madár. Ma Magyarországon körülbelül 20 vagyunk, akik egész évben aktívan solymászunk, körülbelül 100-an, akik a vadászati szezonban vadászunk, és a madarainkkal is körülbelül 200 képzett solymász van ma Magyarországon. Nem túl sokan választják ezt az ősi vadászati módot. Nagyon nagy lemondással, munkával jár ez a fajta vadászati mód. Tehát most is itt a repítés végén járok, ugye nekem még véres a kezem, de van olyan, hogy éjfélig otthon galambot pucolunk, van, hogy 150-200 galambot le kell pucolni. Tehát azért ilyen áldozatokkal is jár ez már a mai fiatalok körében nem annyira népszerű tevékenység. De azért bízunk benne, hogy lesz utánpótlás. A végvári harcok hiteles bemutatása megköveteli a török fél megtestesítését is. Vannak csapatok, amelyek a keresztény és az oszmán kultúrát egyaránt bemutatják, de akadnak, akik kifejezetten a török életmódra és harcmodorra szakosodtak. A végvári korszak legikonikusabb helyszíne kétségkívül Egervára, amelyet Dobó István és Maroknyi várvédőjének diadala tett legendássá. Az egri várjátékunk az egyik legrégebbi és legkiemeltebb végvári hagyományőrző rendezvény, ahol azt kérték a szervezők, hogy próbáljuk megjeleníteni az oszmán harcosokat is, és mivel egyesületünk nem csak a nyugati zsoldos csapatoknak az életét mutatja be, hanem a oszmán és a végvári vitézeket is, ezért természetesen ennek a kérésnek nem álltunk ellen, és én magam is egyébként mind a három karaktert be tudom mutatni, tehát a nyugati zsoldost, a végvárit és az oszmán katonai vezetőt is. Kifejezetten az oszmán kultúrát jelenítsük meg, egyrészt a harci kultúrát, másrészt pedig a mindennapi oszmán életet is megjelenítsük a különböző hagyományőrző rendezvényeken. Igazából relatíve kevés csapat volt akkoriban még, aki ezt a témát csinálta. Igazán a csapatok, a hagyományőrző csapatok nagy része az magyar karaktereket jelenít meg, és általában a csatába átöltöznek, például turbánt vesznek, vagy oszmán viseletbe átöltöznek, és mi azt szeretünk, hogy kifejezetten oszmán oldalt megjeleníteni, és tényleg a kultúrának, a mindennapi életnek a legrészletesebb elemeit is, mint például a gasztronómiát. A csapat tagjainak a nagy része egyébként már régebb óta foglalkozik hagyományőrzéssel, más korszakokban is megjelennek, és sokan kézművesek a tagjaink közül, tehát a viseletüket, felszerelésüket sok esetben magunknak készítjük el. Vannak köztük, akik szövéssel foglalkoznak, viseletkészítéssel foglalkoznak, vannak kovácsok és egyéb mesterségeket űzők, és gyakorlatilag ezáltal a csapat egy olyan eszmei értéket tud összerakni, ami gyakorlatilag lehetővé teszi a felszerelési tárgyaknak az elkészítését. Azon kívül, hogy mi oszmánok vagyunk, pontosabban műsztagfiz csapat vagyunk. A műsztagfizok a hódoltságban a várőrségeknek adták a gyalogos katonáit, és egy tizedet, egy gyalogos tizedet, azaz műsztagfiz bölüköt jelenítünk meg, és velük együtt állomásozó polgári, gyakorlatilag civil személyeket, nőket vagy gyerekeket adott esetben, akik ott volnak a táborban. A török hódoltság korát ezt szeretik sokan török elleni háborúknak nevezni, egyébként szíve joga bárkinek. Lényeg, hogy általában történelmileg a török hódoltság korának szokták ezt hívni, és még igazából a török főúri életet próbáljuk bemutatni. Azért van így, mert mindig kell ugye ellenfél, vagy kell ellenség, ugye annélkül nehéz egy filmet is leforgatni.
hogy ne legyen benne negatív szereplő. Magyar hadikultúra iránti alázatból mi fölvállaljuk az ellenfél szerepét, és akkor ezt próbáljuk profi módon végrehajtani. Úgyhogy mi egy réskitöltő szerepet vállaltunk föl, tehát a török kultúrának bizonyos részeit, tehát a török főúri életet próbáljuk szimbolizálni, bemutatni, a török hódoltság időszakából, illetőleg, ha éppen arra van szükség a rendezvényen, akkor adunk bele harcost. A martalócok azok az oszmán sereghez tartoztak, nem voltak hithű muzulmánok, hát irreguláris hadseregként harcoltak, tehát fosztogattak, mert önellátó hadsereg volt, raboltak, fosztogattak, és ezt az életmódot és harci modort próbáljuk megeleveníteni a végvári játékokon. Ez a pattantyús martalócok, ugye a pattantyús az a tüzérnek az akkori megfelelője volt. Nagyon szeretjük ezeket a fegyvereket. Tehát, mint látható volt az előbb is, azért csak durrogtatunk. Van hangja, van füstje, jó bugyos is. Szeretjük ezeket a dolgokat. Elég nomád körülmények között élünk így 3 napig, de valamiért megfogott. A réseket be kellett tömni ebbe a középkori hagyományőrzésbe. Nem sok volt az oszmán vonal. Most már lehet, hogy nem vagyunk többen, de azért van most már elég szépen oszmán csapat. És az volt a célunk, hogy az oszmán oldalnak egy olyan részét mutassuk be, ami eddig nem volt annyira ismert, hiszen általában mindenki a katonai hagyományőrzéssel foglalkozik, mi pedig pont a kulturális részt tűztük ki célul, vagyis a kultúrának bizonyos szegmenseit szerettük volna bemutatni, illetve az, hogy az idegen kultúra milyen hatást gyakorolt a magyar kultúrára. Ilyeneket lehet nálunk megismerni, hogy milyen jövevényszavak érkeztek a magyar nyelvbe az oszmánból. Jövevényszavak egy része is, amit a mai napig használ a magyar. Tehát ibrik, findzsa, tepsi, kajszi, ezek mind az oszmán korszakban, csizma, papucs, ez mind oszmán eredetű szavunk. Hogyan írnak a keletiek, és az arab írás lehet elsajátítani, de például lehet nálunk muszkának nevezett ilyen talizmán tartót készíteni, vagy janicsárföveget varni, és természetesen van gasztronómiai oldal is az egésznek, bár csak italterén tudunk jelen pillanatban mutatni dolgokat, így nálunk ki lehet próbálni a serbetet és a keleti kávét, a török kávét is. Van egy összekötetés, van egy folyamatos kapcsolat az Oszmán Birodalom és a Magyar Királyság között, tulajdonképpen a Nagy Lajos óta ő volt az első európai király, aki megmérkőzött a harctéren az oszmánokkal. És gyakorlatilag onnantól kezdve minden fontosabb királyunk legalább 1-2 csatát vállalt velük, hol sikerrel, hol kevésbé sikerrel, de tulajdonképpen a hódoltságot megelőzően már jó pár száz éve volt kontaktus a két nép között. És hát utána meg hát háborúba voltunk szövetségesek, minden menekültünk ott kötött ki előbb-utóbb ő náluk. Tehát élő a kapcsolat, és hát ők is legnagyobb barátsággal fordulnak hozzánk. Az másképp, az bizonyos 150 évet, ők kicsikét másképp kezelik, mint mi. Tehát ők azt úgy tudják, úgy sejtik, hogy ők ide segíteni jöttek nekünk. Hát ezen azért tudnánk vitatkozni ezen a ponton szerintem, mert ebből segítségből lehet, hogy mi nem kértünk volna annyira. A hagyományőrzők egyik legfontosabb küldetése, hogy a gyerekek és az ifjúság ne csak a tankönyvek lapjairól, hanem testközelből is megtapasztalhassák ezt a történelmi korszakot. Tudással és kézzel fogható élményekkel gazdagodhatnak egy-egy fesztivál alkalmával. Nem ritka, hogy házaspárok vagy egész családok hódolnak ennek az életformának, így a hagyományőrzés szeretete apáról fiúra száll, sőt, néha fordítva is megeshet. Ugye jó részén fiatalok vagyunk, tehát majdnem mindannyian 30 alattiak, ez alól kivételt képez édesapám, aki egyébként tavaly előtt kezdte el. Ezt az egész hagyományőrzést sikerült behúznom ebbe az egész történetbe, ebbe az életmód rekonstrukció, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy tudjuk ezt így együtt csinálni. Azért vannak a rendezvények, hogy a gyerekek megszeressék, hogy halljanak róla, lássák, és hát ha jelentkeznek, kell szeretni a kort, kell szeretni azt, hogy amit a kor képviselt, tehát azért azt a több igaz ember volt, és valahogy úgy szoktam mondani, hogy igazából, hogyha engem meghallgat pár gyerek, vagy pár felnőtt, az mondjuk egy fél órát ott hallgat, vagy egy bemutatót megnéz, és utána meghallgatja, hogy mit tudunk, akkor az nekem sokkal nagyobb, meg nekünk szerintem minden csapat nevébe beszélhetek, sokkal nagyobb fizetség, mint amit pénzt kapunk. Ez egy különleges hang, nem is tudom, ez egy
Ez egy életvitel, nem tudom, ezt nem lehet megmagyarázni, érezni kell a hagyományőrzést. Tehát én például a lányom miatt kezdtem el íjászkodni, amiatt kezdtem a hagyományőrzéssel foglalkozni, kezdetben 10. századival, aztán áttértem erre a 16. századi hagyományőrzésre, és én azt érzem, hogy ha élhetnék, akkor ebbe a korba élnék. Tehát ott még az volt, hogy én kiállok a hazámért, én harcolok a hazámért, és ha ők nem lettek volna, és azért kell fenntartani a hagyományokat, akkor mi most például nem beszélgetnénk itt, vagy törökül beszélgetnénk, vagy akármilyen más nyelven, németül, mert ugye azért hozzátartozik, hogy nem csak a törökök akarták Magyarországot, hanem a nyugatiak is. Hála Istennek nagyon sok a fiatal. Mondom, nem kell hozzá igazából mély történelmi ismeret, nem kell hozzá, hogy valaki történész vagy régész legyen, bárki, tehát bármilyen civil foglalkozású ember jöhet közénk. 6 éve kezdtem el lovagolni, és azóta foglalkozok a lovak ápolásával, edzésével, meg a többi dologgal, és az egyesületbe 2-3 éve jöttem. Azóta foglalkozok ezzel a lóval is, meg a többi másikkal, és igazából ahhoz, hogy egy bemutatóra el tudjunk menni, a lónak, a felszerelésnek és egyéb dolgoknak is rendben kell lenniük, tehát azzal kezdjük az egész felkészülést, hogy lepucoljuk őket, felszerszámozzuk őket, és elindulunk. Mindazt a tudást, amit mi összegyűjtünk, kísérletezünk ugye a viseletekkel, fegyverekkel, ezt szeretnénk átadni, de nem ilyen száraz módon, hogy akkor tessék, leírjuk, olvasd el, hanem gyere, nézd meg, tapogasd meg, fogd meg, vedd a kezedbe, és az az élmény, amikor csillogó szemekkel néznek ránk, így gyerekek, felnőttek, ez visszaad valamit a sok befektetett munkáért cserébe. Tehát amikor látjuk a rajongást az arcokon, hogy valóban ez tetszik nekik, és most már nem csak leírt szavak, hanem úgy élőben itt vannak ezek a karakterek, ez a rajongás, ez kárpótol minden egyes befektetett percért. Valóban őrizni próbáljuk egyébként, amit a régiek csináltak, átadni minél autentikusabban kinézni, minél inkább visszaadni a régi idők hangulatát, és olyan fegyvereket próbálunk használni, amit az elődeink, és úgy, ahogy ők. Tehát vannak íjászaink, ugye mi csak olyan íjakat használunk, legalábbis a bemutatóinkon, ha hagyományozás vonalat visszük, amíg ugye középkori emberek lőttek, viszont vannak ilyen játékos feladataink, ahol viszont egymást övik már az emberek, szivacsíjjal, egy paintball maszkkal, az már a modern kor vívmányai, de nagyon imádják a gyerekek. Azon rengeteg helyen voltunk, Tatától kezdve mondhatnánk, Várpaltán, most visszük egyébként Gyulára, és most Egerbe, és ugye ez nagyon habszerű, egy harci játék, gyakorlatilag egy paintball, de szivacsíjjal harcolnak. Nem korhatáros. Van olyan ismerősünk, aki 70 év fölött van, és még mindig csinálja ezt. Főzőcskézik, beszélget, de kortalan. Tehát ezt azt mondom, hogy ahogy járni kezd nálunk is a gyermek, hozzák. Tehát ő hallgatja az ágyúlövéseket, alszik mellette, és élvezi. Szibler Gábor hagyományőrző a családjával együtt vesz részt a fesztiválokon. Gyermekei már egész fiatalon megismerkednek ezzel a különleges és izgalmas világgal. Nézel, keresel, de most nincsenek ott a pacik, tudod, most picit dolgoztak a pacik, most pihennek a pacik. Tudod, nem lehet egész nap dolgozni paciknak, elfáradnak a pacik. Nekik is kell pihengetni. Hagyományőrző tulajdonképpen bárkiből lehet. Mondom, kell egy kis őrület, egy kis megszállottság hozzá, tehát kell egy olyan fokú elkötelezettség, mondjuk inkább így, hogy hajlandók legyünk arra, hogy elmegyünk egy táborba, és ott mondjuk akár 3 napig úgy élünk, hogy nem biztos, hogy van fürdési lehetőség, nem ágyban alszunk, hanem sátrakban alszunk. Ez az, ami így összehoz minket. Tehát nem is azt mondom, hogy hobbi, életforma. Az identitást, tehát a magyar identitást növeli, nem csak a történelem szeretetét éljük ki ezáltal, hanem ez sokkal többet is tud adni. Bár a többnapos rendezvények fizikailag kimerítőek, de életre szóló élményeket kínálnak. Ezért a legtöbb végvári rendezvényen jelen vannak. A hagyományőrző fesztiválok leglátványosabb elemei a harcról
és a férfias erőpróbáról szólnak. Azonban a hölgyek is megtalálják helyüket ebben a világban. A Várpalotán, a Turivárban hasonló rendezvényeket szervezünk, hagyományőr fesztivált, és itt ismertem meg a férjemet, és igazából vele kezdtem el így járni az országot. Picit féltem eleinte, hogy milyen lesz, hogy sátorban alvás, mosogatás, szabadban való főzés, mivel szerettem gyerekkoromban is a családommal a különböző kempingekben megszállni, ezért igazából nem okozott aztán problémát. A nők ugyanúgy részt vesznek ezeken a rendezvényeken, mint a férfiak. Talán az a különbség, hogy a férfiak a csatában ugye főszerepet vállalnak, a nők pedig inkább a háttérben támogatják a párjaikat, vagy férjeiket, vagy a csapattagokat, hiszen azért az ételt el kell készíteni, többnyire a nők mosogatnak, többnyire a nők szerzik be az élelmiszert, illetve hát ők segítik azt, hogy a táborkép az egy szép legyen, az asztal az mondjuk szépen meg legyen terítve. Hát amikor ugye ők elmennek csatába vagy portyázni, akkor azért a nőknek a táborban ott kell maradni, és készülni arra, hogyha az ostrom után a férfiak megéheznek, vagy hogyha éppen egy felvonulás során megszomjaznak, akkor a nők szokták általában kiszolgálni őket, ahogy a 16. században is történt. Maga a fesztivál az egy játék. Teljesen játékok körére áll fel. Ugye nyilván egyrészt ugye a török és az oszmán és a magyar csatáknak is van valamilyen történelmi eredete, de nyilván az is egy játék. Mi is egy játékkal kezdtük ezt a dolgot. Egy második-harmadik fesztivál magasságában eljátszottunk egy házasságkötést, ahol egy férj-feleség jelen volt, boldog házasságkötés, gyönyörű élet, és aztán igazából a férj rájött arra, hogy az ő kedves felesége, illetőleg hát majdhogy nem felhívták a figyelmét arra, az ő kedves felesége bizony-bizony boszorkány. Úgyhogy volt egy ítélethozatal, és hát én voltam ugye ez a bizonyos feleség, és én voltam ez a bizonyos boszorkány, akit bizony aztán úgy döntöttek, hogy akkor mágiára ítélnek. És felkerültem a mágiára, úgyhogy megtörtént a boszorkány égetés. A rendezvényt azt nagyon régen látogatjuk, ugye szórakozás szempontjából, amit néző. És én foglalkozok úgy hagyományőrzéssel, hogy amúgy van korhű 16. századi magyar ruhám, meg római korral szoktam foglalkozni. Nagyjából inkább a katonai hagyományőrzés az, ami dominál. Szerintem azért is szeretik azt ugye a mi részlegünket mondjuk annyira az emberek, mert ugye valahogy a legtöbben vágynak arra a látványra, hogy más legyen, mint ami ez a puszta katonai hagyományőrzés. Nagyon sok mindent lehet tanulni, néha a világlátásmódjából a régebbi embernek, néha abból, ahogy megoldotta a dolgokat, mert nagyon sok mindent megoldottak nagyon jól elektromosság nélkül. Azt ugye tudjuk, hogy az elektronikus eszközök azok nem mindig a legjobb szolgálatot teszik a biológiai rendszerünknek, vagy az agyunknak, és jó látni, hogy a régi módszerekkel ugye lehet egészségesebben élni, vagy boldogabban, és nagyon sok mindent lehet tőlük tanulni, meg be lehet építeni a mai életünkbe is. A hagyományőrző életforma a látványos harcokon, a korabeli viseleteken, a puskák ropogásán és ágyuk dörgésén túl az összetartó közösségről és a küldetéstudatról is szól. Azt gondolom, hogy a magyarság identitása és a magyarság tudatnak a megőrzése szempontjából ez nagy mértékben hozzájárul ez a tevékenység. Ezek a rendezvények általában 2-3 naposak, pénteken kezdődnek és vasárnap érnek véget. Tehát nem csak a táborban távoréletet folytatunk, hanem különböző harci tevékenységeket is bemutatunk, csatákat eljátszunk, a korabeli csatákat, a nevezetes csatákat. Ez ugye mindig az adott helyszín adja ezt a csatát, hogy éppen ugye Gyulaváránál nyilván Kerecsényi Lászlónak a vár védelmét fogjuk eljátszani. Ha Szigetváron vagyunk, akkor nyilván az Zrínyinek a hősies küzdelmét és kitörését játsszuk el, Kőszegen Jurasicsét, és stb. Lehetne sorolni ezeket a helyszíneket. Az őseink példát mutattak vitézségben, fegyelemben, harcászatban, és ez a kardozás, ezeknek a fegyvereknek a használata, páncélok, felvétel, ruházatnak a viselése során átszellemül az ember, és olyan szinten magáénak érzi a történetet,
hogy valaki egy ejtőernyőzésbe keresi azt az adrenalint, ami tölteted, ami energiát ad ehhez, hogy ezt tudjuk csinálni. Mi ebbe találjuk meg. Aki férfiként csatlakozik egy hagyományozó csapatba, ugye azt a harci kultúra és a harc és a csatában való részvétel az nagy mértékben motiválja, tehát ez is egy fontos szempont. A másik, az pedig tényleg, tehát a közösség, jó a közösség a rendezvényeken, baráti kapcsolatok alakulnak ki a csapatokon belül, meg csapatok közt is, gyakorlatilag hétvégen összejárnak az emberek, és egy olyan elfoglaltság, ami teljesen kitölti az embernek a szabadidejét, mert azon kívül, hogy fellépésekre jár, rendezvényekre jár az ember, azon kívül marha sok munkát vesz el, az, hogy ezek között eltelt időben készíti a felszerelését, összeszedi a felszerelését, és még mielőtt ez megtörténik, hogyha elég alapos munkát végez, akkor kutató munkát is kell végezni, hogy tulajdonképpen milyen források állnak rendelkezésre, ezeket hogyan lehetne összerakni úgy, hogy egy komplett karaktert megjelenítsen az adott illető. Ez nagyon sok munkát igényel, nagyon sok energia, pénz és időbefektetés. Nagyon sokan, akik úgymond hobbiként művelik ezt a műfajt, azt mondják, hogy eljövök egyszer, kipróbálom, aztán úgy itt ragad az ember. A hajduk megjelenítése, mint egy nagyon értékes és nagyon kemény gyalogsági fegyvernem, ez mindig egy unikum ezekben a korszaki hagyományőr rendezvényeken, és mi ezt próbáljuk autentikusan mind a ruházatban, mind a fegyverzetben, mind a viselkedésmódban, illetve a tábor berendezésében megmutatni a tisztelt közönségnek. A csapatunk járt már Hollandiába, Belgiumba, Csehországba, Prágába, a Fehérhegyi csatánál, és mindenütt nagy elismerést szoktunk kivívni. Nagyon sok helyen ugye elég lájtosak ezek a csaták, és amikor a magyar legények megjelennek, akkor bizony rádöbbennek ezek a vasba öltözött nyugati zsoldosok, hogy egy 20-30 hajdú azért fölér néhány száz ilyen pikával, meg egyebekkel, zárt rendben harcoló katonával. Ezt úgy kell, hogy mondjam, hogy lelkesedésből és a történelem iránti tiszteletből, valamint most mondjuk ki őszintén, hogy a hazaszeretet is benne van ebben a dologban, hogy méltó emléket állítsuk az őseinknek, akik, ha nem lennének és nem harcoltak volna az oszmánok ellen, akkor most valószínű, hogy nem magyarul beszélgetünk. Nem csak térben, mi időben is messze megyünk attól, amivel minden nap élünk. Tehát az, hogy azért itt vagyunk, olyan viseletben vagyunk, amit többé-kevésbé pontos másolatok, amikben régen is megjelentek. Hasonló módon élünk, azokat a dolgokat közvetítjük, amiket a régiek ismertek. Ez mindenképpen egyfajta kikapcsolódás is, ugyanakkor viszont van egy nagyon fontos oktató célja is az egésznek. Ez egy hatalmas család. Itt bármi történik veled bárhol, bármilyen bajba kerülsz, fölhívod az egyik hagyományozó kollégádat, ő abban a pillanatban jön segíteni. És ez szinte egy országosan kiterjedt hálózat, lehet így mondani. Egy hatalmas közösség és egy hatalmas életélmény, teljesen más embereket megismerni, más életfelfogással találkozni. Ugye valljuk be azt őszintén, hogy mindenkinek van egy egyénileg felállított értékrendje. Ugye? Tehát van, aki nem szereti a kelkáposztát, vagy a paradicsom káposztát, más szereti. És ilyen beszélgetsz vele például, hogy miért jó ez, tehát ő miért szeret, és akkor lehet, hogy te is meg fogod kóstolni. Tehát nyitottabbá válsz, elfogadóbbá, és ugye ő rengeteg türelemre ez a történet. Köztünk nagyon sok barátság alakult ki, családi kapcsolatok jöttek létre, szerelmi szálak szövődtek, barátságok olyanok, amelyek azóta évtizedek óta működnek. Tehát gyakorlatilag ez mondjuk úgy, hogy egy nagy család, mi mindenkit ismerünk, minket is nagyon sokan most már ismernek. Én egyébként is szeretek természetet járni, sátrazni, bivakolni, hegyen járni, egyéb. Ez meg megint egy olyan oldal ennek a dolognak, ahol egy kicsit megpróbáljuk azt is, hogy milyen az, amikor tényleg úgy lép ki az ember a komfortzónájából, hogy szabad tűzön főz, ha esik az eső, akkor nem lesz meleg vacsora. Ha megázunk, vízesek vagyunk, utána megszáradunk, ha a csizma beázik, akkor lötyög benne a víz, akkor kijöntjük és úgy megyünk tovább. Viszont valóban a kornak megfelelő anyagokból készült ruhában, azokkal az eszközökkel, úgy tüzet gyújtva, szabad tűzön elkészítve az ételt, szalmazsákon, földön, pokrócon, sátorban. Egy picit megpróbáljuk, hogy milyen lehetett az, amikor nem gomnyomásra indul a légkondi, hanem bizony piszok módon melegünk van, vagy éjjel nehogy Isten fázunk.
őszi szezon bele szokott nyúlni a külföldi rendezvények az október-novemberben, ott azt is ki lehet próbálni, hogy még így Kászim napja előtt közvetlenül milyen lehetett egyébként hadba vonulni, és megpróbálni azt, hogy mondjuk így Csehországban novemberben a reggel, amikor kilépsz a sátorba, akkor ott így ropog már a fű, mert egy halvány dér réteg így ül rajta, ott egy picit más a reggel, mint mondjuk itt ilyenkor Sárváron a 30 fokban. Van egy barátom, imád horgászni, és lementem vele 3-szor horgászni, és majd megőrültem mind a 3-szor. És mondja, hogy nézd, milyen jó az idő, hát szétégtünk, utána pacalláztunk, és nem szólt hozzám, és azt mondta, hogy a 3 alkalom után sem szól hozzám a horgászat például, akkor az engem nem érint, nem érdekel. A hagyományozás engem az első pillanatától kezdve hozzám szólt. Azt mondta, hogy gyere, csináld is, és azóta ezt csinálom. Tehát nem tudom jobban összefoglalni. Ha hozzád szól, csinálni kell, ha nem, engedd el. Egy nagyon-nagyon jó közösség vagyunk, és én nem egyesületként szoktam saját magunkra hivatkozni, hogyha valahogy ez szóba kerül, hanem csapatként, illetőleg családként. Nagyon-nagyon fontos az, hogy vegyünk most egy egyszerű példát, hogyha valaki elmegy a boltba kaját venni, piát venni, teljesen mindegy, vagy mindenkinek hoz és mindenkinek vesz, vagy pedig nem vesz senkinek, tehát ténylegesen borzasztóan családias hangulatban működünk, de mivel első soron mindannyian mégiscsak emberek vagyunk, teljesen mindegy, hogy milyen ruha van rajtunk. Nagyon-nagyon jó közösség, nagyon-nagyon összetartó, a legtöbb esetben hála jó Istennek, és tényleg megvan az a bajtársiasság, attól függetlenül, hogyha nem a mi csapatunkban van bárki, tehát a csapatok között is például akik mi itt vagyunk fönn 4-en az Ispotály pince tetején, ez nem véletlen, hogy mi egy kupacban vagyunk, ugyanis nagyon-nagyon szeretünk együtt dolgozni, bulizni, nagyon sokat segítünk egymásnak, és tényleg, hát a jó emberek mindig találkoznak, és ez ténylegesen igaz így a hagyományőrzésre. A lovas harcmodor évszázadokon át elválaszthatatlan része volt történelmünknek. A ló, ez a különleges és nemes állat, a mindennapokban kitartó segítőként, a csatákban pedig rettenthetetlen bajtásként szolgált. A lovas csapatok kedvelt és látványos szereplői a történelmi fesztiváloknak. Hát ugye említettem itt a hagyományőrzés, a magyarságtudat, Körmend városának a hírének öregbítése, a Batthyány családnak méltó emléket állítani, akik ugye a törökök elleni harcnak a Nyugat-Magyarország egyik vezető család, nemesi familiája volt, és volt még egy olyan nagyon fontos célunk az, hogy már akkor, hogy a gyerekeket kicsaljuk egy kicsit a szabadba, hogy ne a számítógép, meg a tévé, meg a laptop előtt üljenek, hanem jöjjenek ki. És úgy érzem, el is értük a célunkat, mert Körmenden is, Kőszegen is, hát most, hogyha nem ilyen idő van, Sárváron, amerre járunk, Tatán, ha meglátják a lovakat, akkor jön a rengeteg kis lurkó, megérkeznek, kérdeznek, mi válaszolunk, lovagoltatunk, rengeteget kérdeznek, és látjuk rajtuk, hogy arra a kicsi fél-egy órára, amíg a bemutatónk van, vagy velünk vannak, elfelejtik ezt a digitális világot, és hogy visszarepítjük őket egy kicsit ebbe a történelmi korba, egy kis történelem, és azért egy kis magyarságtudatot is adunk nekik, hogy legyenek büszkék arra, hogy magyarok. Somogyi Győző, festőművész történész, aki megtervezte az egyenruhánkat, Bebes István polgármester felkarolta a csapatot, mellénk állt az egyház is, a Batthyány család is, és akkor volt egy nagyon jó zászlószentelő 2005. augusztus 19-én, és tényleg pompásan indult, mondhatjuk, az egész történet, és akkor elindult a csapat. Még akkor nem úgy volt, hogy nem volt sátrunk, nem volt lószállítónk, nem volt elősátrunk, tehát csak ilyen nomád élet mentünk, csináltuk a dolgunkat, a kapitányék lovagoltak, én meg beszéltem róla egy kicsit ilyen regősként, elmondtam a történelmi kort, lovagoltattunk, aztán jöttek a talpasok, és utána szépen felépítettük a tábort, a sátrat, teherautót szereztünk, mobilissá váltunk, és most már mondhatjuk, hogy az egész Nyugat-Magyarországot bejárt. Én mindig azt megkérdezik tőlem is, hogy én is lovagolok-e. Nem. Nem, mert ez egy teljes embert kíván. Tehát ők tényleg, ahogyan említettem, ezek a vasárnapi lovaglások, közös patkolások, a lovaknak a helyének az elkészítése, etetés, itatás, tehát ez egy teljes embert kíván.
Én úgy érzem, hogy ha ezt szívből, lélekből nem tudok valamit csinálni, akkor nem csinálom. És itt ezek a lovasok, ők szívvel, lélekkel csinálják. Tényleg, amikor eljön egy másik csapat, akik talpasok, ők felállítják a kis sátrukat, leülnek. A mi lovasaink emennek, lepakolnak, megitatják, mert a ló a legfontosabb. Addig nincs sátor. Ha kell esőbe, itt ülünk, de először a ló érezze jól magát, a lónak legyen meg a helye, és akkor utána jöhet az ember. Azt kell tudni a mi lovainkról, hogy említettem, hogy Csinai kapitányunk tényleg nagyon szereti az állatokat, és ő kitalálta azt, hogy ne istállóba tartsuk a lovat, hanem ridegen. Van egy régi háznak hívjuk, ahol a szülői háza a kapitányunknak, és ott mögötte van egy ilyen nagyobb terület, és ott a lovak, ha akarják, bemennek egy féltető alá, ha nem, akkor örökké kinn vannak. Milyen időben is kinn vannak. És épp ezért egy istállóba bezárt ló, az mindig ideges. Az kiszámíthatatlan lehet, nem teljesen, ő be van zárva egész nap. Ők meg kinne egész nap egymás között, és azért mindig, ha lovagoltatáson, mindig oda jönnek a gyerekek, sokszor oda megyünk, már látjuk, hogy fönnül egy raklap gyerek a lovon, aztán akkor fogjuk a fejünket, de örülünk, de azért persze aggódunk értük. Azt mondom, hogy a lovasoknak persze a gyakorlás, de épp a lovaknak is nagyon fontos ez az összeszokottság. Mert a lovak is, mint a kapitány úrunk említette, egy helyen vannak tartva. Tehát van a Zanati Norbinak is lova, van a Csinainak is lova, de ezeket mind egy helyen tartjuk, ezek egész nap, egész évben együtt vannak. És tényleg már mindegyik tudja a dolgát, és majd lehet látni, mikor vonalba felfejlődnek, úgy indulnak, már szinte a lovak segítik a rajtuk ülő gazdájukat, hogy minél kényelmesebb helyről jobban tudjon rátörni a célra, vagy egy összecsapásnál, amikor szabjáznak, csinálja neki a helyet, picit teszi arrébb a másik lovat. Meg ami még nagyon érdekes, hogyha most lenne itt valaki, aki fogatózna, vagy mondjuk ezek a pónik, amik itt vannak, egy lövés, aztán illaberek nádakerek, tehát lehet Bécsbe fognánk meg őket. Hát a mi lovaink általában hogy ennyivel egy kis fülrázással elintézik, mert most már ők is azért jó pár éve rólják itt a csatatereket, modernkori csatatereket, történelmi fesztiválokat. A szellemiségünknek is egy fontos lételeme, hogy sok energiát fordítunk a fiataloknak a beszervezésébe ebbe az egészbe. Nyaranként sok fiatal fiúknak, esetleg lányoknak is ilyen lovastáborokat tartunk, hát ilyen huszár kiképző táborokat. Személy szerint én is így kerültem bele a csapatba, szóval hát több mint 10 éve elkerültem egy ilyen táborba Salföldre, ahol egy hetes kiképzést kaptam, és utána még rá egy éve még egyszer elmentem egy ilyen táborba, és szépen lassan belecseperedtem a csapatba, feladatokba, akkor már eljártam ilyen rendezvényekre, bemutatózni, és most már ott tartok, hogy már én tartom a táborokat a fiataloknak. Szóval a csapatunknak a nagy részének az apukája szintén egy lovas hagyományőrző volt, és mi gyerekként felnőve azt láttuk, hogy ott ül apukánk a lovon, és nem tudom, olyan érzéssel töltött el, hogy én szerintem amióta az eszemet tudom, hogy egyszer én is ezt akarom csinálni. Szerintem egy magyar fiatal fiú az, hogy is mondjam, hogy a huszárság az egy közelálló téma. Van 10 lovunk, amiből most van egy egyéves Csikó, egy nyugdíjazott 25 éves kanca, de ezen kívül 8 használható lovunk van. Ugye minden ló az nálunk születik, szóval a ménesben, tehát nem vásároljuk őket, hanem úgymond tenyészve vannak, és magunk lovagoljuk be őket. Tehát igazából amikor megszületik, onnantól kezdve velünk vannak, és mi foglalkozunk velük, aztán erre a feladatra szerintem az egyik legalkalmasabb lófajta ez
Nálunk nagyobb rész sági arab lovak vannak, egy-két kivétellel van egy-két keverék, de mindegyikben van egy kis arab. És ugye mi sokat úgy járunk rendezvényekre, főleg ugye a Balaton felvidéken, hogy lábon megyünk el, például ide Füredre is úgy jöttünk, hogy Salföldön reggel 6-kor fölültünk a lóra, és hát ide, pont időben ide értünk. Sok rendezvény van a naptárunkban, de például amilyen a Tatai Patara az, ahol nagyon sok hagyományőrző egybegyűl, vagy összegyűl, az egyébként valahogy különösen egy jó érzés, meg ott mindig ott jó megjelenni. Török hódoltságkorát, a könnyűlovas harcmodort szeretnénk bemutatni, továbbvinni, és próbáljuk a tisztelt nagy érdemű közönséget ezzel elkápráztatni. Gyalogos és lovas harci bemutatót tartunk, kópiás rohamtól a csutakszúrásig, a török fejvágáson keresztül a lándzsahajításig, kelevész, hosszú kelevész, rövid kelevész, dobócsillagok, inkább szálfegyverek használatával. 23 főből áll az egyesület, vannak apródjaink, van gyermekcsoportunk, nagyon fontosnak tartjuk az utánpótlást. Általában lepucoljuk egy sima átlagos kefével őket, aztán a patályokat is ki kell tisztítanunk, hogy a benne lévő dolgok kikerüljenek és ne zavarják őt a közlekedésben. A sörényét, illetve a farkát azért kell kifésülni, mert beleragad a szén, a szalma, éppen ami, és hát az nem igazán néz ki jól, hogyha benne van. Ugye nyilván nekik is összegabajodik, mint minden lánynak a haja. Igyekszünk minden ilyen nagyobb rendezvényen megjelenni, hál' Isten hívnak is minket, elég nagy sikert szokott aratni a bemutatónk, ami egy lendületes, látványos, és azt gondolom, hogy a kornak megfelelő bemutatóval. Ahogy a nagy elődjeink, a végvári vitézek próbáltak a török ellen felkészülni, és azt tesszük a minden napjainkban. Kerestem társakat, és hál' Isten megtaláltam ezt a 20 pár embert. Persze nem egyből, hanem 5 év eltelt, és szépen összecsiszolottunk, minden vasárnap gyakorlunk, komoly rendezvényekre hívnak minket, és mindenkit a történelem és a könnyűlovas harcmodor iránti szeretet, plusz a lovak szeretete persze, azt tart össze minket, és egyben a csapatot. Szalmacsutakot, törökfejet levágni, egy vágtazó ló hátáról azt gondolom nem egy egyszerű feladat, de mondom, mi minden héten gyakoroljuk, és úgy érzem, hogy sikeresen elsajátítottuk ezt. Pluszban még kiemelném a kelevésszel történő karikadobás elkapását, ott is nagy összhangba kell lenni a dobó, lovas és ló közt a kapcsolat. Ezt is nagyon sokat kell gyakorolni, mert könnyűnek látszik, lehet kívülről, de nem egy egyszerű feladat. A lovat, ha megdobják, nem akar oda menni, repül a karika, meg kell szúrni a karikát, a szúró mozdulat benne van, amit az ellenség mozgótár, úgyhogy szerintem ez egy nagyon összetett, komplex feladat a ló és lovasnak és a dobónak egyaránt. Az 5 év alatt 2 ugyanolyan bemutatók hál' Isten nem volt. Tehát valamivel mindig módosítottunk, hogy aki esetleg itt is lát minket, meg Kapuváron, Kapuvára Fesztiválon, és ne jön utánunk, az ne ugyanaz lásson. De azt mondja, hogy ezt már látszol ott, de az nem mégse ez volt, akkor az már jó. Tavaly is más csináltunk, és minden évben kitaláltunk valamit. Hogy az összes ilyen rendezvény, ami a hódoltság korában van, szeretnénk egyszer részt venni, tehát elmondhassuk, hogy mindegyiken mi voltunk, akár a magyar, akár a török lovas oldal erősítése. Nagyon szeretünk ilyen rendezvényekre járni. Ezek a falak között szinte az ember hallja az elődjeit, őseinek a szabja csattogását. Teljesen más lovagolni, mint kint a réten, egy lovardában. Ennek a feelingnek, ennek jelentősége van, számunkra biztos. Könnyűlovas és gyalogos bemutatókon is szoktam részt venni. Gyalogos bemutatókon íjászkodunk, esetleg szabjával vívunk. A könnyűlovason ott meg török fejet vágunk, különböző fegyvereket hajítunk el, és szalmacsutakot vágunk, vagy
vágunk le, mivel piros-fehér-zöld, az magyar szín, azért azt is ugorjuk. Emlékezzünk arra, hogy ami ezeken a bemutatókon csupán játék vagy kedvtelés, az évszázadokkal ezelőtt élet-halál kérdése volt. A szívük mélyén ezt érzik a hagyományőrzőink is, amikor példaképekként tekintve a végvári hősökre felidézik a dicsőséges és gyakran drámai eseményeket. Gyulaki László hagyományőrző bandérium vagyunk Gyulakesziből. A névadónk az egyik leghíresebb párbajhős volt Magyarországon, Túri Györggyel említették együtt. Tehát a törökök és a kor ismert harcosai úgy is hívták csak, hogy magyar Achilleusz, ugyanis egyetlen egy párbajában se sérült meg. Erről annyit tudni kell, hogy ha valaki egy halálig menő párbajt vívott abba a korba, akkor azt már következő héten megénekelték a lantosok. A leírások alapján ő 10 főtörökkel vívott halálos párbajt, 110 altörökkel vívott halálos párbajt, a többi párbajának meg számát se ismeri. Ki ne olvasta Gárdonyi regényét, az Egri csillagokat. Úgy éreztük, hogy ha meg tudjuk mutatni a karaktereket, ha meg tudjuk mutatni a látogatónak, hogy így is kinézhetett Dobó István, így is kinézhettek a német zsoldosok, ilyen is lehetett Jumódzsák, akkor talán tudunk valami maradandó élményt nyújtani. A mi egyesületünk a Tengődi Bornemiszt János nevét vette föl. Ők egy dunántúli kapitány volt. Az egriekhez és a felvidékiekhez nem csatolódik, de abban a korszakban a Bornemisza, Boromissza egy elég sűrű név volt. Ő egy aránylag alacsony rangból felküzdötte magát párkapitánnyá. A lobogónk, az zászlónk, a Tengődi Bornemisza János címere látható benne. Ez kb. Egy 2-2,5 éves kutatómunka volt, csak a címer felkutatása. Várpaltának a leghíresebb bajnoka, Túri György volt, a Dunántúl oroszlányának is hívták, több mint 600 győztes párviadal. Ez valószínűleg költői túlzás, de leveszünk egy nullát, és azt mondjuk, hogy 60 győztes párviadal, az is, és egyébként az egész világon egyedülálló ennek az embernek a haditette, és az a furcsa, hogy nem kapott kellő publicitás. Itt Egerben könnyen voltunk egyébként annak idején, Dobó István bőrébe könnyű volt belebújni, Gárdonyi Géza kitaposta az utat, a Túri György azért harcolni kell, de azt hiszem, hogy méltatlanul elfeledett hőse a magyar történelmnek, és mi megpróbáljuk, hogy mondjam, a túri kultuszt felébreszteni, és felemelni a zászlót és vinni. Kicsit pátoszos volt lehet, de érték, hogy mire gondolok. Ez az ember mindenképpen megérdemel ezt, hogy minél többen megismerjék, és nagy álmom az, hogy Túriról filmet forgassunk, és nagy álmom az, hogy szerepeljünk ebbe a filmbe, akár statisztaként. Elég sok filmben voltunk már, meg színházi darabokban is szereplünk, harcolunk, hempergünk, felmossák velünk a padlót, de nem baj, a lényeg, hogy ott vagy a színpadon. Azoknak az embereknek a küzdelméből, abból a csatából, ami itt Kisgyurán történt annól 1566-ban, ugye ez a Szigetvári ostrom is 1566-ban történt, tehát majdhogy nem egy időben. Gyulára előbb ide értek a seregek, itt sajnos a vár is bár 2 hónap védelem után egy kicsit előbb elveszett Szigetvára, később értek oda, augusztus elején kezdődött a várostrom, és szeptember elején, 7-én ért vége, Zrínyi Miklósnak a kitörésével és egyben halálával is, de ezt a hatalmas szultáni sereget végül a szultán halálával, de az óriási veszteségek által is meg tudta Magyarország állítani, meg tudta ez a végvárrendszer állítani. Nagyon kevesen tudták, mielőtt mi ezt elkezdtük megrendezni, hogy milyen fontos szerepet játszott a gyulai végvár a török hódoltság korabeli háborúkban. Azt is nagyon kevesen tudták, hogy ennek a várnak akkor a főkapitánya
az a Kerecsényi László volt, aki jó pár évvel ezelőtt, 1566-ról beszélek, előtte jó pár évvel, ő Szigetváron volt főkapitány, és Szigetvárat megvédte egy nagyon kemény török ostromtól. Majd, mivel megbetegedett, és a Habsburg háznál elég magas tekintélynek örvendett, Bécsben gyógyítatták, és ide helyezték Gyulára, mondván, hogy itt úgyse fog történni semmi. Sajnos a történelem máshogy rendezte a sorsát. Szigetvárra vonult Szulejmán a seregével, és nem szerette volna, hogy a hátországában, az ő utánpótlási vonalaiban egy ilyen erősség, mint Gyula itt maradjon, ezért egy körülbelül 32 000-es sereget leválaszt a főseregből, és Gyula ellen irányítja. Ez Pertev pasa vezetésével történik meg 1566-ban. A végvári harcoknak a történetében egy kiemelkedő esemény volt, ugyanis, hogyha megnézzük a magyarországi végváraknak a történetét, ez az ostrom volt a leghosszabb. Több mint 63 napig tartott, és Kerecsényi végül úgy dönt, hogy föladja a várat, mert benne a várban éhínség, vérhasjárvány, vízhiány keletkezik, és nem szerette volna, hogyha az emberei feleslegesen elpusztulnak sanyarú módon. Megegyezik a törökkel, hogy békés elvonulással elhagyják a várat és átadják a vár kulcsát, de Kerecsényit magát elfogják, elhurcolják, később Belgrádban megfojtják. A kivonuló sereget, akik a gyulai várból próbálják elhagyni az erősséget, ez pedig lerohanja a török, és a jelentős részét az itt lévő katonáknak, illetve polgári személyeknek lemészárolják. Én konkrétan személy szerint azért választottam a török hódoltság korát, mert az én privát véleményem szerint ez a 145-150 év volt az időszak, amikor elvált, hogy lesz-e Magyarország, vagy az emlékét is eltüntetik. A másik, ami ezen belül egy külön vonal, hogy ez a 145-150 év termelte ki a legtöbb, legkomolyabb katonai teljesítményt. Ugye maga az a helyzet, amiben kerültek a magyarok, ugye ez alatt a török hódoltság ideje alatt, ugye háromfelé szakadt az ország, és egyszerre két ellenséggel kellett harcolni, tehát ugye folyamatosan termelte ki magával a hősöket ez az időszak. És olyan katonai teljesítmény, egyéni és kötelék teljesítményeket kényszerített ki az emberekből, vagy a katonákból, ami igazából a mai napig egyedülálló. Az egész világ történelemben, tehát a világon a legtöbb párbajt megvívott katonák mindegyik magyar, az a kettő. Úgyhogy gyakorlatilag nem is abba haltak bele, tehát ugye a Gyulafy László, meg a Túri György magasan a világ legjobb párbajzói közé tartoznak, hát ha lenne ebből Guinness rekord, akkor Magyarország duplán vinni a prímet. A végvári harcosokat egy olyan kor szülte, amikor a török kiűzésének vágya égett minden magyar szívében. Törökverő hőseink Nádasdy Ferenc, Pálffy Miklós, Túri György, Jurisics Miklós, Balassi Bálint, Szondi György, Dobó István vagy Zrínyi Miklós hazaszeretetükkel és elszántságukkal őrizték a reményt a Mohács utáni korszakban. Hagyományőrzőink büszkén viszik tovább a végvári vitézek örökségét, akiknek köszönhetjük, hogy várainkon ma is a magyar trikolor lobog. Sisatom hegyben,
és minden nép velünk áldja tégedet.